Trenes por siempre Max. Entonces, el próximo es la exportación de vagones de ferrocarril a Argentina entre 1905 y 1906 y conservación de vagones de ferrocarril en Hungría. Y la conferenciante es el doctor Lovas, Jorge Lovas, ingeniero de transporte. Estimados todos, soy György Lovas, se preferían Jorge o George, voluntario del Museo del Transporte de Budapest y del Parque Histórico Ferrocarril Húngaro. Me gustaría darles una presentación interesante sobre la conservación de los vehículos ferroviarios en Hungría y los vagones de ferrocarril transportados a Argentina en 1905. Me gusta mucho el idioma español, pero lo practico tan poco que no me atrevo a presentar la conferencia en español. Espero que siga siendo interesante. Muchas gracias. Damas y caballeros, estimados todos, kedves megjelentek, hölgyeim és uraim, ladies and gentlemen! A Közlekedési Múzeum jövőbeni épületében állunk, ahol egy gyönyörű szép Árpád típusú motorkocsi látható. Ez a motorkocsi volt a Ganz fejlesztési törekvéseinek az egyik legkiemelkedőbb példánya az 1930-as évek elején. 1934 és 1940 között készült ebből 7 példány, a MÁV nagy távolságú gyorsvonati forgalmához, olyannyira, hogy Budapest és Bécs távolságot 2 óra 37 perc alatt tette meg. A Ganz akkori vezetésének és Jendrassy György kiváló motorjának köszönhetően új lehetőséget nyitott a motorkocsik exportjára távoli országokba, így Argentínába is. Ez a típus tekinthető az Argentínába évtizedeken át exportált különböző motorkocsik előfutárának. Természetesen rengeteg különbség volt a járművek között, de erre mondhatjuk azt, hogy legközelebb áll az 1935-től Argentína részen fejlesztett motorkocsiknak. Azt gondolom, hogy egy kicsit megtekintjük a járművet közelebbről is, mert megéri, kívül és belül egyaránt.
Ebből a járműtípusból, mint mondottam, a magyar államvasutak részére összesen 7 példány készült, és sajnos a többségük nem élte túl a II. Világháborút. Ez a konkrét jármű az 1970-es évekig közlekedett rendszeresen utasforgalomban, ezt követően a Közlekedési Múzeum védetté nyilvánította, majd pedig az 1980-as évek közepén a MÁV História Munkabizottsága úgy döntött, hogy üzemképesen felújítja, és ezt követően a jármű mintegy 30 éven keresztül nosztalgia motorkocsiként közlekedett az utasok nagy örömére. Igyekeztünk minden tekintetben úgy felújítani, hogy az a gyártáskori állapotot tükrözze, és úgy nézzen ki, mint 1935-ben. Így például működnek az ablakok, igyekeztünk minden szerelvényt, zománctáblákat, csomagtartót, lámpát, burkolatokat olyan anyagokkal restaurálni, hogy ez megfeleljen az 1935-ös állapotnak. Most a jármű a Közlekedési Múzeum újonnan építendő csarnokában várja, hogy itt is sokan megtekinthessék. Me gustaría presentar señor Norbert Schwed, el director del Parco Histórico de Ferrocarriles Húngaro. Szeretettel köszöntöm Vasúttörténeti Parkban, idén 25. születésnapját ünneplő Vasúttörténeti Parkban a konferencia résztvevőit. Eredményes munkát kívánok, és bízom benne, hogy Magyarországon is találkozhatunk majd önökkel. Hát most a Magyar Vasúttörténeti Parkban vagyunk, egy 1903-ban készült, Ganzgyárban épült 4 tengelyes kocsiban, ami majdnem akkor épült, mint az Argentínába szállított személykocsik 1905-ben. Az Argentínába szállított kocsik azok a győri vagon- és gépgyárban készültek, ahol egyébként szintén készültek ugyanakkor nagyon hasonló, ehhez a kocsihoz hasonló kocsik. Párszor megemlítjük, hogy az Argentína exportált kocsik milyenek voltak, mert hogy Argentínába szállítottunk 1905-ben hálókocsikat, első osztályú kocsikat, első és másodosztályú vegyes kocsikat, és másodosztályú párnás kocsikat is. Legfontosabb különbség, hogy az Argentínába szállított kocsiknak a nyomtávolsága 1000 mm volt, Magyarországon pedig az 1435 mm-t használtuk, majdnem kizárólagosan. 1000 mm csak elvétve fordult elő. A kocsiknak a hasonlósága, hogy a Győrben Argentína részére gyártott kocsik is laternás szerkezetűek voltak, vagyis a kocsinak a tető szerkezetében egy laternát építettek be, megnövelve ezzel a kocsinak a légtérfogatát, hogy az utasnak kellemesebb közérzete legyen, tágasabb legyen a jármű belső tere. A magyarországi kocsikban, távolsági 4 tengelyes kocsikban döntően fülkés kocsikat használtunk, amilyen ez a kocsi is. Ugyanakkor az argentin kocsik, azok általában termes elosztásúak, a folyosó középen megy. Az argentin kocsik specialitása volt, amit ez a fényképen is jól látható, hogy az utasülések fölött a folyosóval párhuzamosan helyezkedtek el a lehajtható hálófülkék, és itt a fényképen látható a hálófülke becsukott, felhajtott állapotában,
és kinyitva, vagyis az utas megtehette azt, hogy napközben kényelmesen a tágas kocsi osztályban töltötte az idejét, a hosszú argentin éjszakákon pedig lehajtották ezeket a felső fekhelyeket, és ott töltötték az éjszakát. Az argentin kocsikba mindegyiket felszerelték a nyitott perononról kezelhető kézifékkel, és Westinghouse gyorsféket is szereltek a kocsikra. A magyarországi kocsikon ezen túlmenően a távolságra közlekedőknél sokszor használtak hardi légűrféket is, vákuumféket, mert egyes európai vasutaknál a vákuumfék volt elterjedt, és nem a légnyomásos fék. Most egy első osztályú fülkében ülünk, a másodosztályú fülkében leginkább attól tértek el ezek, hogy a lábak térnek közötti távolság nagyobb, a fülkék szélesebbek. Majd egy pillanatra megmutatunk egy másodosztályú fülkét is, ami ehhez hasonló komfortú, de az ülések közötti távolság kisebb. Az argentin kocsikhoz, a szemivatokhoz a győri vagongyár szállított 1905-ben podgyászkocsikat és postakocsikat is, itt látható majd ennek is a fényképe. Ezek is a nagy távolságra való áruszállításban részt vettek, nem csak az utasoknak a saját podgyászait szállították vele, hanem más egyéb árufurralás is történt ezekkel. Örömmel említjük meg, hogy a győri vagongyárban mai napig megtalálhatóak az eredeti gyártási könyvek, így az a gyártási könyv is, amiben bejegyezték, hogy 1904. november 4-én rendelték meg Argentinából a Ferrocarril del Norte részére az első hálókocsikat, személykocsikat és postakocsikat, majd ezt követően a teherkocsikat is. Így módon összesen 681 komplett járművet gyártottak Győrben argentin rendelésre 1905-ben és 1906-ban, és ehhez még szállítottak 24 tartalék forgóvázat és nagyon sokféle alkatrészt, kerékpárt, fékalkatrészt és abroncsot. És akkor egy nagyon szép, felújított baromfi szállító kocsi mellett állunk, mert ugye Argentínába több száz teherkocsit szállítottunk, fedett teherkocsikat, mint az ábrán látható, magas oldalú nyitott kocsikat, ami szintén látható, pőrekocsikat, platókocsikat, és szállítottunk, Argentínában ennek különös jelentősége van, borjúszállító kocsikat is. Talán össze lehet hasonlítani, hogy az argentin állatok szállításához milyen komfortszintet használtak a magyar járműgyártók, és a MÁV részére szállított baromfi szállító kocsi esetében ez mennyire különböző. Az argentin kocsik, mondanám, hogy ha én borjú volnék, biztos olyanban szeretnék utazni, mert nagyon kényelmesek, jól szellőzőek. Az Argentinbába szállított borjúszállító kocsi homlokfalasítható, és az oldalfalasítható, úgyhogy ahogy rendelkezésre állt rakodóhely, a borjuk dönthettek, hogy honnan szállnak be, majd persze nyilván nem ők döntöttek el. A MÁV részére szállított baromfi szállítókocsinál is gondoskodtak az állatok jó levegőellátásáról. Ezek a kis pici furatok azt a célt szolgálták, hogy a baromfiak menet közben sok levegőt kapjanak, és a kocsi homlokfalán láthatók ilyen nyitható klapnik vagy reteszek, ahol szintén be tudták állítani a vasutas dolgozók, hogy a menetirány függvényében a baromfiaknak mennyi levegő jusson, nehogy megfázzanak. Úgyhogy ebből is látszik, hogy a ganzgyár
mert ez egy 1892-es jármű, már 1892-ben gondoskodott az állatok komfortjáról, ahogy a győri vagongyár is gondoskodott 1905-ben, hogy az argentin állatállomány is kényelmesen utazzon. Köszönöm szépen a figyelmet!